Így. Kiegyensúlyoztam. Közel visz, addig itt tartjuk ezeket, amíg vissza nem viszik. Bocsi, még egy darab. Lady Puffy tappancs és Norman beleestek a folyóba. Lady Puffy tappancs és Norman beleestek a folyóba. Elvis, hozz Szaturnuszt! Trevor megette a kolbászomat! Nyugalom! Megtaláljuk őket! Elindítom Szaturnuszt! Most! Ott van Norman! Norman! Kapaszkodj ebbe! Hallasz, Elvis? Norman biztonságban van, de nem látjuk a kutyát. Szaturnusz megtalálta Lady Puffy tappancsot, az óceán felé tart. Nem érjük el időben. De igen, ha levágjuk az utat. Készülj fel, Penny! Hallasz, Elvis? Lady Puffy tappancs biztonságban van, és hát nagyon boldog. Norman, tudod, ha az állatok veszélyben vannak, a gazdik nem mindig tudják megmenteni őket. Olyankor hívni kell az állatmentőket. És ne játssz a víz közelében, ha nincs veled egy felnőtt. Sajnálom. Viszont törődtél vele, talán készen állsz arra, hogy saját kutyád legyen. Azt már nem! A kutyák gonoszak. Mondasz nekik valamit, és más csinálnak, és mindig bajba keverednek. Ismerősen, ha... Jelzőrakétát lőttek fel a körmös páncás szigetről. Henny, készítsd elő Neptunuszt! Elvis már úton van. Kutassátok át a szigetet, én a környező vizet ellenőrzöm. Hana! Ben, itt vagyok. Még messzebbre sodródtál. Igen, elsodort az áramlat. Átkutatják a szigetet. De mi itt vagyunk. Van valami? Semmi, Penny! Sam, nincsenek a szigeten! Nem lehetnek messze! Kutassatok ott tovább! Én északra megyek! Itt vagyunk! Ugye nem ragadtunk itt a tengeren? Nem, Hana! Sam és a csapat keresnek minket, és meg fognak találni! Mondtam! Ez Ben és Hana! Megvannak! Úton vagyunk! Az én hibám volt, Sam. Meg kellett volna állnom, amikor megrándult a vállam. Hát néha mind feszegetjük a határainkat, Ben. Szerencse, hogy Hana veled volt. Jól vagy, Hana?
nem jutottam vissza. Indulás! Fejezd be a kihívást! Komolyan? Hát, talán segítségre lesz szüksége. Gyerünk, Hana! Evez, mint a szél! Persze, hogy sikerült, Hana. Tudtuk, hogy menni fog, igaz? Igen. És most ünnepeljük meg körmös pálcás kajakos kihívásának új bajnokát, Hana! Hurrá! Hurrá! Menj, lépés se tovább! Mivel én vagyok a sárkányok királya, még végeznem kell rajta egy utolsó simítást. Hogyha a sárkányok királyának tűzokádó sárkánya lesz, én leszek a legnagyobb király a világon! Íme! A sárkányom! Hű, elképesztő! Hihetetlen! Begyulladt! Mi? Wow! Oh. És éppen felénk tart! Jaj, ne! Pont az állomás felé tart! Legjobb lesz, ha hívom tűzoltó szemet. Egy tűzokádó sárkány felgyújtotta Bessie fajtáját. Na, ez új. Egy tűzokádó sárkány felgyújtotta Bessie fajtáját. Az én Bessie-m ott van. Tűzoltószem. Levegő 100%. Levegő 100%. Bessie? A tüzet eloltottuk, és Bessie jól van, uram. Köszönöm, Sam. Hát, Eli, talán nem sikerült elvégeznem a füstszobás gyakorlatot, viszont megküzdhettem egy tűzokádó sárkánnyal. Így van, Elvis. Ó, jaj! Úgy tűnik, hogy Norman most kiadós fejmosást fog kapni. Tűzoltó szemtől? Nem, rosszabbtól. Norman Price! El se hiszem, hogy majdnem felgyújtottad Steel parancsnok úr Nellie-jét. Úgy hívják, hogy Bessie. Steel parancsnok úr Bessie-jét, Norman! Sajnálom, anya. Hidd el, nem szándékosan csináltam. Tudom, hogy baleset volt, Norman, de a tűzzel játszottál, és azt sohasem szab... Megnyugtathatlak mindnyájatokat, radarkutyus teljesen egészséges. Hurrá! Most kissé összezavarodtam. Akkor miért olyan bánatos radar mostanság? Arról fogalmam sincs. Ügyes fiú! Megérdemled a kedvenc csokis nasidat. Nem erészeld! A csokoládé nem tesz jót a kutyáknak. Sok ilyen csokis nasit adtál neki. Hát, nem. Igen. Egy keveset. Rejtély megoldva. Trevor Evans egy szikla széléről lóg lefelé. Trevor Evans egy szikla széléről lóg lefelé. Penny, mi ketten Vénusszal megyünk. Elvis, szólj Tomnak, hozza a helikoptert. Vettem szem. Kapd el őket! Büszke vagyok rád! Ugh!
Tartson ki, Trevor! Itt jön tűzoltószer! Kösz, már látom! Megvagy! Sokkal óvatosabbnak kell lennie, Trevor. Súlyosan megsérülhetett volna. Igazad van, Sam. Azt hiszem, a fáramászos napjaimnak vége. Igazából én tehetek róla, hogy felmászott a fára. Annyira sajnálom. De muszáj megtalálni a rókát. A rókát? Ne haragudj, anyu. Pedig a lelkemre kötötted, hogy a róka egy vadállat. De mivel hasonlított a kutyára, kinyitottam a ketrecét, hogy megetessem, de megszökött. Úgy érted, ez a róka? Igen, ez az. Normannel elindultunk megkeresni, de nem találtuk sehol, és visszajött. Megtalálta a hazautat. Úgy tűnik, tudta, hogy mikor van etetés. Nos, úgy látom, most már mindenki boldog. Szóval ez azt jelenti, hogy végtére is semmi sem az én hibám. Egy pillanat. Azt mondtad, egyes rókák olyanok, mint a kutyák. Talán rá ez nem igaz. Vagy lehet, hogy egy másik állatra gondoltam? A farkasra? Pandára? Harra? Unikornisra? Repülj a vonat fölé, Tom! Bízd csak rá! Normaxo, nézd! Működött a telefonod. Ez egy UFO lesz. Egy UFO? Idegenet! Norman? Ssss! Elbújok az idegenek elől! Sajnálom, Sam! Vissza kell mennünk a mentőközpontba, amíg véget nem ér a hóvihar! Túl nagy a hó! Ez az! Hó! Itt kiugrok, Tom! Igazán hősies! Egy idegen szalad a tetőn! Én is tudtam. Gyere ide! Annyira sajnálom. Most már tudom, hogy kell kartondobozt viselni a fejemen. Úgy érti, astronauta sisakot, igaz? Igen. Jöjjön mindenki! Oszlanak a felhők. Haragudj, James, hogy megpróbáltalak becsapni téged. Nem csaptál be? Tudom, hogy idegenek nem léteznek. De léteznek. Tegnap este járt nálunk egy. Tényleg? Igen. Egy pici, hétszemű zöld emberke volt. 12 csáppal, lila bajusszal és... Na hát, ez a sarki fény. Az Aurora Borealis. Hát nem bámulatos? Megmondja, mi a bámulatos, hogy a mi Normanünk meg sem nyikkan. Ami apró lépés Normannek, az óriási ugrás az emberiségnek. Gól! Felejtsd már el a foci meccset! Inkább nézz a lábad! Elé! Mamma mia! Norman, mit műveltél? Nagyon sajnálom. A
Takarítást bízd rám. Inkább vedd ki a pepperoni pizzát a sütőből, és vidd el bennek a rakpartra. Oké, Bella. Na, ez nem igazság. Lemaradok a meccsről, emiatt a fránya pizzáját. Ezt nevezik támadásnak. És ez védekezésnek. Így nem sok tennivalónk marad itt. Akár haza is mehetünk. És nézzétek ezt az ollórúgást! A hátam! Ez a pizza kicsit füstösre sikerül. Talán túl füstösre is. Jaj, ne! Segítség! Tűzvan! Tűzvan! A körmöspálcási parkban. Tűz ütött ki a körmöspálcási parkban. Penny, ti elkezdjük oltani a tüzet a domb aljáról. Elvis és Eli, ti tereljétek le a nézőket a lelátóról. Levegő 100%. Mindenki biztonságba került. Mikor tűz üt ki egy lejtőn, az a legfontosabb, hogy maradjunk a lángok alatt, mert a tűz és a füst gyorsan terjed felfelé. Sajnálom, tűzoltó szem. És bocsánat, Bella. Én csak a meccset akartam megnézni, de tudom, hogy a pizzákra kellett volna figyelnem. Megértelek téged, Norman, csak hogy tudd. Én is úgy szeretem a focit, ahogy te. Tényleg? Tűz a medencénél. A békuci fantázia lángra kapott. Tűz a medencénél. A békuci fantázia lángra kapott. Ott találkozunk, Arnold. Oda megyünk Vénusszal és Jupiterrel. Az nem lesz elég gyors. Tom, fel kell húznod azonnal. Azonnal, Sam. A medencéhez. James! Ó, ne! Itt jön Tom! És tűzoltó szem! Mindenki álljon hátrébb! Sam! Nem találjuk James-t! Nem volt ott a békuci finálénál, és nem... Az öltözőbe zártam őt! Hogy? És mégis miért? Én akartam a műsor sztárja lenni, úgyhogy beragasztóztam az ajtót! Nagyon sajnálom, tűzoltó szem, nem tudtam, hogy egyszer csak tűz keletkezik. Most ne ezzel foglalkozz, Norman. Meg kell mentenünk James-t, és nincs tűzoltókocsink. Ó, ne! Mit tettem? Tom, van egy tervem. Gyere vissza azonnal! Az öltözők felé tartok. Még nem gyulladtak ki, de nincs sok időnk. Készen állsz? Majdnem, Sam. Csak egy perc. Semmi baj, James! Állj hátrébb! Sam bácsi! Foglak, ne aggódj! Tom, készen állsz? Itt vagyunk, Sam! Elvis? Oké, Tom! Megnyugodhatsz, minden rendben van. Mindenki biztonságban van, de a tűz még mindig tombol. Tom, még vizet! Használjuk a döblőket is!
Sajnálom, tényleg. Sajnálom, James. Sajnálhatod is, Norman. Csapdába ejteni valakit nagyon veszélyes dolog. Amikor mindent helyrehoztunk, újra előadjuk a békuci fantáziát, de te nem szerepelhetsz benne. Ha! Igen, valaki más játssza majd a szerepedet. Te tűzbiztonsági órákat fogsz venni velem. Helyes! Gratulálok az ügyes tűzoltóknak! Szép munka volt, Gridlington, még a tűzszegény. Éles hang szól, baj van ám. Tűzoltó szem készen áll. Hogyha gond van, ott terem. Len a mélyben, vagy hegyen. Adj helyet, itt jön szem. A tűzoltó, az okos bátor szem.